A nápolyiak szerint, amikor az Úristen kihajította Lucifert az égből, az a mennyország egyik sarkába kapaszkodott, és letörte magával a földre, így született a nápolyi öböl. Ide kaptam Erustól egy 3 napos meglepetéskirándulást, mivel tudja, hogy imádom az ilyen ambivalens dolgokat. Itt tényleg egy helyen tobzódik a nyomor és a fényűzés. Cserna Szabó András szavaival élve, Nápoly sűrített pokol és sűrített paradicsom. Nápolyban az idő nem múlik, hanem rétegződik. Egyetlen pillantásba sűrűsödik az ókori görög örökség és a jelenkor graffiti kiállítása. Itt a történelem nem múzeumban pihen, hanem az utcán lüktet. A görög oszlopfő és a street art ugyanannak a végtelen mondatnak a két vége, amit a város zűrzavara hír nap mint nap. Nápoly közlekedése kaotikus. Egy helyi nekünk anarchikusnak jellemezte. Valójában a tömegközlekedés is szinte használhatatlan, ezért úgy döntöttünk, hogy ahová csak lehet, inkább gyalog megyünk. Ezzel a módszerrel úgyis sokkal inkább testközelből tudjuk befogadni ezt a gyönyörű borzalmat. A reptérről egyébként 45-50 perc alatt lehet beballagni a városba. Szálláshelyünk épületesen volt piskóta, amikor először megpillantottuk, nagyon megijedtünk. Kívülről nem volt róla fotó. Nem véletlen. Bocsi. Aztán később ráébredtünk, hogy sehol nem tudtunk volna jobb állapotú épületben megszállni, ha csak nem 20 kilométerre a belvárostól keresünk helyet. Kuplerájos utcák kopott kapuin belépve csodákra lehet lelni. Például a Palazzo dello Spagnolo lépcsőháza, vagy pár saroknyira a testvérpárja, a Palazzo San Felice lakóház. A falakat tarkító street art alkotások változatos témájúak. Ez a feminista sorozat például híres női tudósoknak és művészeknek állít emléket. De gyakori motívum Totó képmása is különböző szerepeiben. A nápolyi Chaplinként is emlegetett komikus igazi szimbóluma a nemesi származás és a nyomor ötvözetének. A leggyakoribb jelenség persze a Maradona kultusz. Neki külön szentét is készítettek a spanyol negyedben, ahová rajongók tömegei zarándokolnak. Apropó szentély. Szinte minden sarkon beleakadunk ezekbe a házi oltárokba. Az olasz nevük Edicole votive. Ezek a kis fali fülkék szenteknek és a ház halottainak állít emléket. Ezek az apró színes szigetek a káoszban, a babona és a közösségi szeretet különös elegye. Nem csak vallásról van itt szó, a közvilágítás elterjedése előtt az itt égő mécsesek világították meg a sötét, szűk sikátorokat. Kiváló példa, hogy Nápolyban a szakrális és a profán kéz a kézben jár. Pulcinella karaktere is folyton szembe jön velünk. Magyar megfelelője Paprika Jancsi, a nápolyi Commedia dell'arte leghíresebb karaktere, és egyben a nápolyi ember megtestesítője. Eszes, lusta, éhes, melankólikus, de minden helyzetből kivágja magát. A szállásunk szomszédságában volt az Orto Botanico di Napoli, amely egy ingyenesen látogatható 12 hektáros botanikus kert és kutatóintézet, magyar szem számára egzotikus növényvilággal. 10 000 növényfajnak körülbelül 25 000 mintapéldányát őrzi, bár annak ellenére, hogy látogatható, tulajdonképpen nem nyilvános park, hanem egy oktatási-kutatási központ. Aktívan részt vesz a kihalóban lévő fajok megmentésében, etnobotanikai része pedig a gyógynövények hatásaival foglalkozik. Megszámlálhatatlan templom van a városban, néhányba mi is belestünk.
A Santa Maria Assunta katedrális, vagy más néven Nápolyi dóm az egyik legjelentősebbnek tartott gótikus 13. századi templom itt. Itt őrzik Szent Januarius vérét, mely minden május első szombatján újra cseppfolyossá válik állítólag. Az épület megdöbbentő. A Santa Chiara Bazilika valójában egy komplexum kolostorudvarral, mi csak a templomba lestünk be időhiányában. A Chiesa del Gesù Novo, a nápolyi barokk csoda nem templomnak készült, hanem a San Severino család palotája volt az 1470-es években. Az ort homlokzatba rejtett titokzatos, enigmatikus jeleket néhány évvel ezelőtt fejtették meg, többek közt magyar kutatók, és rájöttek, hogy valójában hangjegyeket rejtenek. A 7 perces zeneművet ma már meg is lehet hallgatni. A Pedamentina a San Martino egy panorámás sétaút az 1300-as évekből. 414 hosszú, elnyújtott lépcsőből áll, 200 méteres szintkülönbséget küzd le, és az út során egész Nápoly panorámája a szemünk elé tárul, a háttérben a Vezúvval, a kikötővel. Így juthatsz el Vomero városrészbe, valamint a San Elmo erődhöz, amiben 2,5 eurós belépőért még magasabbról tekinthetsz körbe. Mire felkapaszkodtunk, besötétedett, de így talán még érdekesebb volt. Az 1800-as években kolera járvány pusztított a városban, ekkor döntöttek úgy, hogy újjáépítik a város szerkezetét. Tágas, fényes helyeket hoznak létre a túlzsúfolt sikátorok helyén. Így hozták létre a Galleria Umberto Primo passzázsát is. A Piazza del Plebiscito a város legnagyobb autómentes tere. A San Francesco Bazilika öleli körbe egyik oldalról, melyet első Ferdinánd király építtetett hálából, amiért visszakapta a trónját Napóleon bukása után. A nápolyi zsibongást megszakítva egy egész napot szántunk az Amalfi parton tekergő istenek ösvényének bejárására. A legenda szerint az olimpiai istenek ezen az úton siettek le a tengerhez, hogy megmentsék Odüsszeuszt a szirének énekétől. A szirének lakhelyének ugyanis a Ligalli szigetcsoportot tartották, amelyre az ösvény szinte minden pontjáról tökéletes a rálátás. Az út során a gyönyörű kilátás mellett pásztorok sziklába vájt barlanglakásait lehet látni, ahová kizárólag összférrel hordták föl és le az árut. Némelyikük még most is lakott. A túra Bomeránóból indul 500 méterrel a tengerszint felett. A végcél nekünk Positano volt, ahová Noncelléből 1700 lépcsőfok vezet le. A lábaim totál kikészültek a végére. Positano szép falu lenne, de mára már kiábrándítóan turistás lett. Azt hiszem, nem is csináltam róla felvételt. Túráztunk egyet a Vezúv kráteréhez is, amelyre egy menetrend szerinti járat után meredek kaptató vezet fel. A tetőn be lehet lesni a hegy itt-ott füstölgő gyomrába. Mivel több mint 3 millió ember él a Vezúv esetleges kitörésének evakuálási zónájában, a vulkánt éjjel-nappal szenzorokkal figyelik. A tudósok szerint a hegy jelenleg emberi füllel nem hallható apró morajlásokat és rezgéseket bocsát ki, úgy mondják, lélegzik. Három nap gyaloglásba körülbelül ennyi fért bele. Nem tudtuk megnézni például Pompei városát, vagy a föld alatti Nápolyt, de így is egy nagyon sűrű és örök élmény marad. Köszi, Jerus!